Szia, nagyon sok szeretettel üdvözöllek ebben a videóban. Ebben a videóban bemutatom neked a legjobb online fordító programot, és ez nem a Google. Tudom, legtöbben ezt használjátok, de van egy jobb, egy másik módszer. És ezt ebben a videóban be is bizonyítom neked. Én már elég régóta használom a deepl.com weboldalt fordításra. Régebben sajnos a magyar nyelv itt nem volt elérhető, de március közepe óta ez az oldal magyarra is fordít, ami neked és nekem, azaz mindenkinek, aki magyar fordításokat szeretne készíteni, egy nagy előny. Hogyha szeretnél többet megtudni a Deepl-ről, akkor találsz egy leírást róla a Wikipédián is, amit átolvashatsz, hogyha ez érdekel, de most én ezzel itt külön nem akarok foglalkozni, mivel sokatokat ez nem érdekel, ezért ebben a videóban megnézzük, hogy működik ez a Deepl, és milyen különbség van a fordításban a Deepl és a Google között. Kezdjünk is bele, tulajdonképpen teljesen ugyanúgy működik, mint a Google fordító. Itt van egy ingyenes és egy fizetett verzió, de a fizetett verzióra ebben az esetben csak kivételes esetekben lehet szükséged, az ingyenes verzióval tökéletesen működik, azaz 5000 betűig ingyen is fordít, és hogyha több betűt szeretnél lefordítani, akkor csak annyit kell csinálnod, hogy a szöveget két részre szétosztod, és külön lefordítatod az oldallal. De nézzük meg, hogy fordít maga az oldal. Ha valamit például leszeretnél fordítani az internetről, akkor kiválasztod a szöveget, majd bemásolod, és itt pedig kiválasztod azt a nyelvet, amire leszeretnéd fordítani, a mi esetünkben természetesen ez a magyar, és maga a fordítás megtörtént. De most ugyanezt a szöveget bemásolom a Google fordítóba is, hogy lásd a különbséget. Kiteszem egymás mellé, hogy össze tudjuk hasonlítani. Ugye a Deepl úgy fordította az első mondatunkat, hogy egy sóárus minden nap szamárháton vitte a sót a piacra, míg ezt a Google úgy fordította, hogy egy sóárusító minden nap a szamarán hordta a sózsákokat a piacra. Már az első mondatnál feltűnhetett neked az a különbség, hogy mennyivel élethűbben fordít ez az Deepl alkalmazás, de a második bekezdésnél ez nyilvánvaló lesz. Közben át kellett kelniük a patakon, egy nap a szamár hirtelen lezuhant a patakon, és a sózacskó is a vízbe esett. A só feloldódott a vízben, így a táska nagyon könnyű lett hordozni. A szamár boldog volt. Nos, ezt fordította a Google, és a Deepl ezt úgy fordította le nekünk, hogy útközben át kellett kelniük egy patakon. Egy nap a szamár hirtelen megbotlott a patakban, és a sózsák a vízbe esett. Nem zsacskó, hanem zsák. A só feloldódott a vízben, és így a zsák nagyon könnyűvé vált. A szamár boldog volt. És a következő bekezdésnél is láthatod, hogy maga a fordítás sokkal élethűbb a magyar nyelvhez. Szinte alig kellene ezen a szövegen akármit is javítanunk, de mégis, hogyha a Deepl fordításán valamit javítani szeretnénk, akkor annyit kell csinálnunk, hogy a szót, amit ki szeretnénk javítani, bejelöljük, és a Deepl felkínál nekünk hasonló szinonimákat, amivel mi, hogyha átolvassuk itt a szövegünket, és színesebbé szeretnénk tenni, akkor ezt nagyon egyszerűen a saját ízlésünkre tudjuk alakítani, és például itt kiválasztom azt, hogy úgy döntött, és úgy döntött szó kerül bele a szövegünkbe, megleckézteti. De itt láthatod például, hogyha azt jelölöd be, hogy megleckézteti, akkor újabb szinonimákat kapsz, például megtanulja, és így tudjuk nagyon egyszerűen ezt a programot használni, szóval nem egy nagy ördöngőség. Ez a program annyira fejlett, ismertem nyelveket, például az angolt, német, franciát, szinte már tökéletesen tudja fordítani. Több ismerősöm is itt Németországban egész általuk írt német könyveket
fordított le vele angolra, és annyit csináltak, hogy magát a könyvet odaadták a Fiverr-en valakinek, hogy olvassa át, és javítsa ki az esetleges hibákat benne, szinte ingyen, több nyelven le tudtak vele fordítani a könyveiket. Egyszerűen zseniális. Nos, ebben a rövid videóban ennyit szerettem volna neked megmutatni, mindenképpen próbáld ki ezt az eszközt, nem fogsz benne csalódni, és ha több nyelven is előre szeretnéd vinni az üzletet, akkor ez az eszköz nagyon meg fogja könnyíteni a dolgod. Remélem tudtam neked segíteni, kívánok neked sikeres napot, üdvözlettel Győri Tibor!